Sziasztok, Szecsi vagyok, és ez itt a GFF. Elhoztam nektek egy új játékot. Hát néhány ember legnagyobb örömére, annál kevésbé az enyémre. Ez az Illusion Ghost Killer. Erről a játékról annyit hallottam, hogy egy horror játék. Annyit mondtak, hogy óvakodjak, nagyon figyeljek körbe, és próbáljak meg nem becsokizni. Tehát így mondtam, hogy mondom, köszi. Hát próbáljuk ki. A játék, hát az nem angol, tehát igazándiból... Hát nem nagyon tudom. Annyit tudok, hogy kamerákat kell elhelyezni, de... Hogy holna nézzük... Hát... Engem... Ezzel meg egy elnézés. Oké. Igen, ilyen köröket kell keresnem. Aztán, hát mindjárt meglátjuk. Az életben nem játszottam vele, azt se tudom, hogy pontosan hogy néz ki. Azt a rohadt élet! Ú, de rohadt érzékeny az egér. Még mindig. Ú, basszus, ilyen millimétereket mozdítok. Na most. Most egész elfogadható. Aha. Ez egy guggolás, jó. Úristen, hogy megy. Jó, hát akkor ide nem megyünk. Ó! Geci, félig meddig sötétedik. Ú, basszus. Ah, egy kör. Mi ez a? Mi ez a dobogás? Ennyire ráparáztunk? Hú, bazd meg. Anyád! Ne röhögjé! Hülye vagy! Azt a rohadt kurva élet! Bazd meg! Elment! Még egy kör. Azt a rohadt kurva élet! Oké. Elhelyezve. Itt is egy szoba, ott is egy szoba. Mindenhol szoba. Nézzük, itt is egy kör. Vibrál a kép. Ezt nem szeretjük. Kamera elhelyezve. Hordó minden játékba kell. Kis folyosó. Ez ismerős, basszus, full ugyanúgy néznek ki itt a szobák. Ezek a csarnokok. Hogy nézzel ki? Ez nem volt benne a fe... Ez nem volt benne a játékba. Azt a rohadt, ráz a hideg. Láttam. Mert homályosabban látunk. Ne! Azt a mocskos kurva élet. Azt a rohadt éle. Hú, bazd meg. Azt a rohadt, hát ráz a hideg, az összes szőrsze. Hát azt a rohadt élet, olyan szinten áll a szőr a kezemen, hogy az valami brutális. Azt se tudom, hányat tettem le. Ezt még egyszer nem kezdem, baszki. Azt rohadt élet. Gyerek. Hát ezek biztos, hogy valami elmerodjant idióták voltak ilyet összerakni.
Adok neki még egy esélyt, de nem többet. Azt a rohadt. Fú, bazd meg. Ezt idióta debil állatok. És akkor az indie horrornak főrakva, Isten, ingyenesen letölthető a játék. Bárki, aki szereti összeszarni magát, az annak tudom ajánlani, ez az indiedb.com-on fönt van, full ingyen. Na, azt mondja, hogy itt volt valahol egy. Nem, itt volt. Itt volt a sarokba. Itt bent volt, azt tudom. Nincs ott lent. És ez vajon... Vajon? Hova lesz? Ja, hogy amikor sprintelek, akkor gyorsabban szalad. Nem megyek le! Lejjebb nem. Itt bent volt egy. Szosziban! Én nem vagyok itt, én csak egy fura oszlop vagyok. Menjünk a fal mellett, akkor nem tud segbe támadni. Itt van? Kukucs? Nincs kukucs. Ez a szívdobogás, ami benne van a játékban. Ennek a 90%-a a torkomban van. Itt van még egy. Gyerekek, én rohadtul félek, ne már! Ne! Arra jött, nem? De erre is. Ne már, az előbb itt volt legalább. Itt van. Ilyen fejjel minek örülsz? Legalább azt tudjuk, hogy elmegy ilyenkor. Ezt nem hiszem el. Akkor mondd azt, hogy oda nem engeded letenni. Ennyi kész, ilyen hamar elfárad. Hú, de jó. De jó be. Mert nem látok semmit. Oké, ennyi, kép, pont, ne, asztro, új ráz a hideg. Nem, ennyi, kép, kész. Kép, pont, nem. Ezt én nem folytatom. Úristen. Azt a rohadt élet. Hú, gyerekek, nekem kell egy cigaretta. Nagyon szépen köszönöm, hogyha végignéztétek a videót. Ha tetszett, lájkoljátok. Ha eddig nem tettétek meg, iratkozzatok fel a csatornámra. És hogyha szeretnétek még ilyen fantasztikus scary game-eket, akkor üzenetben várok. Sokat, nyugodtan. Csak azért legyenek emberi határok. Azt a rohadt élet. Ó, gyerekek, halljátok, a szart kiijesztette belőlem. Fú. Fú, vesz meg. Jó, hát köszönöm szépen, hogy végignéztetek. Sziasztok!